Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! A téridő nem háttér, hanem szereplő. Einstein forradalma, amit még mindig nem értünk. Miért mondjuk, hogy ez a legszebb fizikai elmélet? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon az általános relativitás elmélet lenyűgöző világába merülünk bele, és megvizsgáljuk, miért nevezik sokan ezt a legszebb fizikai elméletnek. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy olyan elméletet, amely nem csak kiszámítja a bolygók mozgását vagy a fényhajlását, hanem képes arra is, hogy feltárja a tér és az idő legmélyebb természetét. Egy elméletet, amely nem csupán képletekből áll, hanem egy új világlátást tár elénk, egy szemléletmódot, amely alapjaiban kérdőjelezi meg azt, amit ösztönösen igaznak hittünk a valóságról. Ez az általános relativitás elmélet, Einstein alkotása, egy igazi gondolati forradalom, amely egyszerre tudomány és költészet. Carlo Rovelli nem véletlenül nevezi ezt a fizikától fénylő ékszernek. Hasonlóan ahhoz, ahogyan Mozart zenéje vagy Michelangelo freskói új dimenziókat nyitnak meg bennünk, Einstein elmélete is új szemeket ad, olyan szemeket, amelyek képesek meglátni az idő áramlásának és a tér hajlásának rejtett mintázatait. Olyan, mintha a természet suttogva árulna el egy titkot, és a relativitás elmélet lenne a kulcs, amely ezt a titkot felfedi. És ami talán a legmeglepőbb, ez az egész nem egy kísérlet sorozat eredménye volt. Nem teleszkópok, nem részecskegyorsítók hozták létre, hanem gondolat. Tiszta elmejáték. Einstein úgy építette fenn ezt az elméletet, hogy közben semmi új adat nem állt rendelkezésére. Ez olyan, mintha valaki látatlanban megírna egy regényt a világegyetem működéséről, és kiderülne, hogy minden sora igaz. Egyfajta intellektuális varázslat. Mindez ráadásul néhány egyszerű ötletből fakad. Az idő nem mindenütt egyformán halad. A fény nem egyenesen halad, hanem a téridő görbülete mentén kanyarog. A tér és idő nem csupán díszletei a világnak. Ők maguk is szereplők. Hajlanak, remegnek, összeomlanak. A gravitáció nem egy titokzatos erő, amely vonzza a dolgokat, hanem a téridő geometriája, amely elmondja a testeknek, hogyan mozogjanak. Ezek az állítások elsőre talán őrültségnek tűnnek, mintha egy költő álmodta volna őket. És mégis az utóbbi 100 év tudományos mérései rendre igazolták őket. Már nem csak sejtjük, hanem tudjuk, hogy az idő lassabban halad a tengerparton, mint a hegytetőn. Hogy a fekete lyukak nem mesei szörnyek, hanem a valóság részei. Hogy a gravitációs hullámok valóban fodrozódást keltenek a téridő szövetében, akár egy kavicsa tóvizén. És hogy az univerzum tágul, sőt, valaha volt kezdete. Einstein csak egy félsoros egyenletet írt le, de abban az egyenletben elfért a világ. A tér, az idő, az anyag, a fény mind együtt. És az a különös, ez nem csak igaz, de gyönyörű is. Mert nem elég, hogy működik, meg is érint. Ahogy Rovelli fogalmaz, ez olyan, mint amikor egy barátunk a fülünkbe suttog egy mély igazságot, mintha egy fátyalat leddentenének fel a valóságról. Sokan próbálták már elmondani, mit jelent ez az elmélet számukra. Dirac szerint ez valószínűleg a legnagyobb tudományos felfedezés, amit valaha tett az emberiség. Einstein maga úgy fogalmazott, hogy aki egyszer igazán megérti ezt az elméletet, az nem tud szabadulni a varázsától. És tényleg, ha egyszer megláttad, hogy a világ nem az, aminek látszik, hanem valami sokkal bonyolultabb, de sokkal mélyebb és gyönyörűbb, akkor nincs visszaút. Ezért nevezik ezt a legszebb fizikai elméletnek. Nem azért, mert ne lenne bonyolult, hanem azért, mert egyszerre igaz, mély és költői. Mint egy Beethoven kvartett, aki veszi a fáradtságot, hogy megértse, az valami rendkívüli szépséggel találkozik, és talán egy kicsit jobban megérti a világot és önmagát is. Hogyan látta Einstein a gravitációt egészen másként, mint Newton?
Mi történik, ha valaki nem fogadja el a világ természetesnek tűnő működését, hanem gyanút fog, ha ahelyett, hogy belenyugodna abba, hogy a testek egyszerűen csak esnek, megkérdezi, de miért? Nos, ekkor születnek a forradalmak a tudományban. A gravitáció, amíg Einstein hozzá nem nyúlt, egyetlen dolgot jelentett: vonzást. Newton úgy képzelte el, hogy a tárgyak között valamiféle titokzatos erő húzódik meg, ami azonnal hat távolságokon keresztül. A Föld a Holdat vonzza, a Nap a Földet. Mindez egy láthatatlan fonállal történik, amelyet Newton nem magyarázott, csak felírt. Működik, tessék elhinni. Einstein viszont nem elégedett meg ezzel a mágikus húzalgondolattal. Zavarta, hogy Newton gravitációs erőtere csak úgy ott van a térben, de maga a tér közben tétlen, mint egy passzív színpad. Márpedig ő gyerekkorától megszállottja volt a mezőknek, különösen az elektromágneses mezőnek, ami láthatatlanul is képes hatni, és amit a tudomány el is ismert valóságos dologként. Akkor miért ne lehetne maga a gravitáció is egy mező? A kulcs Einstein gondolkodásában az volt, hogy elutasította a tér és az idő klasszikus felfogását. Nem fogadta el, hogy a világ eseményei csak úgy lejátszódnak egy változatlan háttéren. Ehelyett azt állította, maga a háttér is részt vesz a játékban. A tér és az idő nem pusztán díszlet, hanem szereplő, sőt, főszereplő. És itt jön a nagy csavar. Einstein rájött, hogy a gravitáció nem más, mint a téridő görbülete. Ez volt a nagy ötlet. A gravitáció nem húzás, nem vonzás, hanem görbülés. Az anyag és energia megmondja a téridőnek, hogyan hajoljon. A téridő pedig megmondja a testeknek, hogyan mozogjanak. Ennyi. Ez a híres mondat olyan egyszerű, mint egy gyufaszál. De ha meggyújtod, felrobban vele az egész fizika. Képzeld el, hogy egy kő egy gumilepedőn gurul. A lepedőt egy súly nehezíti meg középen, így az behajlik. A kő mozgása nem azért követi a görbét, mert vonzzák egymást a súllyal. Egyszerűen csak megy előre a maga útján, csak éppen az út görbe lett alatta. Ez a metafora nem tökéletes, de érzékelteti a lényeget. A gravitáció nem ráhúz valamire, a világpadló önmagában hajlik meg. Ez a szemlélet óriási egyszerűsítés. Newton elméletében külön dolog a tér, az idő és az erő. Einstein felfogásában viszont ezek egybeolvadnak egyetlen geometrikus egységgé. A téridő maga egy mező, egy élő, dinamikus szövet, ami hullámzik, remeg, beszakad és tágul. Nem vagyunk belerakva a térbe, mi magunk is belőle vagyunk. Olyan ez, mintha eddig egy festményben éltünk volna, és most kiderülne, hogy a vászon is mozog alattunk. Matematikailag ez az áttörés a Riemann-féle geometria alkalmazásával történt. Einstein megtalálta azt az egyenletet, ami összeköti a téridő görbületét, amit a Riemann-tenzor ír le, az anyag és energia jelenlétével, amit az energiaimpulzus-tenzor fejez ki. Ez az egyenlet elsőre ijesztőnek tűnik, de a mélyén egyetlen gondolat lüktet. A téridő él. Nem passzív, reagál, és ha meghajlik, akkor az hatással van az idő múlására, a fény útjára, a bolygók pályájára. Gondoljunk csak bele! Egy elmélet, amelyben egyenrangú szereplő az idő múlása és az anyag jelenléte. Ahol az órák nem mindenhol ugyanazt mutatják, ahol a fény elhajlik a nap mellett, és a műholdak órái folyamatosan korrigálásra szorulnak, hogy a GPS működjön. Mindez nem spekuláció, ez a mindennapjaink része lett. Einstein újraírta a valóság térképét, és kiderült, sokkal gazdagabb, mint hittük. A gravitáció tehát nem egy különálló dolog, nem egy ismeretlen erő, hanem maga a téridő. Einstein megoldotta azt, amit Newton nem tudott. Nem csak leírta a jelenséget, hanem megértette. És ez az igazi tudomány, amikor nem csak válaszolunk, hanem rákérdezünk arra is, miért olyan a válasz, amilyen. És közben felfedezzük, hogy a világ bármennyire is bonyolult, valójában gyönyörűen egyszerű. Csak jól kell ránézni.
Mitől olyan forradalmi az, hogy a téridő maga is részt vesz a fizikai folyamatokban? Vajon tényleg csak valamiben történik az univerzum? Vagy maga az a valami, a téridő is része az eseményeknek? Einstein válasza egy határozott nem volt az első felvetésre. És ez a nem egyszerre radikális, felszabadító és zavarba ejtő. Alapjaiban rengette meg a klasszikus világképet. A newtoni fizika világában a tér és az idő olyan, mint egy színház színpada. Stabil, változatlan, örök háttér, amelyen lejátszódhatnak a történések. A bolygók keringenek. Az almák lehullanak, de maga a tér és az idő meg sem rezdülnek. Olyanok, mint egy festett díszlet. Einstein azonban másként látta. Szerinte a tér és az idő nem díszlet, hanem szereplők. Sőt, ők alakítják is a darabot, amiben mi magunk is játszunk. Ez a felismerés nem csak elméleti finomság, hanem robbanásszerű fordulat. Einstein új képet adott arról, hogy mit jelent a mozgás, az erő, az idő múlása. Azt állította, hogy minden, amit tapasztalunk, az órák járása, a fényútja, a bolygók pályája, valójában a téridő szövetének hajlásából, hullánzásából, görbületéből fakad. És nem csak történik mindez valahol, maga a téridő is átalakul, amikor történik valami. Nézzünk egy konkrét példát. Képzeld el, hogy két óra ketyeg, az egyik a hegytetőn, a másik a tengerparton. Az ember azt hinné, hogy ugyanúgy járnak, de nem. Az általános relativitás elmélet kimondja, hogy ahol erősebb a gravitáció, például a mélyebben fekvő területeken, ott lassabban telik az idő. Az órát tehát a hegy tetején gyorsabban ketyeg, mint a tengerparton. Ez nem filozófia, ez mérhető. És ténylegesen figyelembe kell venni például a műholdas hely meghatározás során. A műholdak órái naponta több mikroszekundumot sietnének, ha nem korrigálnák őket a gravitációs idődilatáció miatt. Más szóval, a telefonod nem találna haza, ha Einstein nem találta volna ki a téridő görbületét. És ez még csak a kezdet. A téridő nem csak lassítja vagy gyorsítja az időt, hanem képes hullámozni is. Gravitációs hullámokat bocsát ki például két összeolvadó fekete lyuk. Ilyenkor a téridő szó szerint megremeg. Ezeket az elhaladó hullámokat évtizedekig próbálták detektálni, és 2015-ben végre sikerült. Egy világegyetemnyi rezdülést sikerült kihallgatnunk, mint amikor egy távoli dobütést megérzünk a padlón keresztül. Ez az egész csak úgy lehetséges, ha elfogadjuk. A téridő élő struktúra. Hajlítható, deformálható, és képes viselkedni akárcsak bármely fizikai objektum. Ez pedig azt jelenti, hogy nem lehet többé úgy tekinteni rá, mint egy passzív díszletre. A világ mindenestül dinamikus. Az általános relativitás elmélet tehát nem egyszerűen egy új gravitációs elmélet, hanem új ontológia. Egy új szemlélet arról, mi is a valóság. És ez a szemlélet nem csak a fizikára hatott, hanem filozófiára, kozmológiára, sőt, merjük kimondani, emberi gondolkodásunk egész rendszerére. Mert ha maga a tér és az idő is részt vesznek a fizikai történésekben, akkor nem beszélhetünk többé külső világról. Mi is a részesei vagyunk ennek a dinamikus szövetnek. Beleszövődünk. Sőt, mi is téridő vagyunk. Ahogy Rovelli fogalmaz, nem egy merev polcon állunk, hanem egy hajlékony medúzában úszunk. Szép kép, igaz? Ez a gondolat egyszerre félelmetes és felszabadító. Félelmetes, mert nincs többi fixpont. Nincs itt és ott, most és akkor. A klasszikus értelemben, de felszabadító is, mert megmutatja, a világ, amelyben élünk, nem rideg és mozdulatlan, hanem pulzál, lüktet, változik, és talán mi is alakíthatjuk. Legalább egy kicsit. Mit tanít nekünk egy fekete lyuk az univerzumról? Mi történik, ha a télidő annyira meghajlik, hogy már nincs visszaút? Ha a gravitáció nem csak elhajlítja a fényt, hanem el is nyeli. Ekkor születik meg a fekete lyuk.
A kozmosz egyik legrejtélyesebb és legbrutálisabb teremtménye. Olyan, mint egy végzetes ajtó a világ szövetén, amin át lehet lépni, de soha többé nem lehet visszajönni. A fekete lyuk gondolata már több mint 200 éves. John Michell, egy angol tudós, a 18. század végén számolta ki, hogy ha egy csillag elég nagy tömegű és elég kicsi térfogatú, akkor még a fény sem tudja elhagyni a felszínét. Ez volt a sötét csillag elmélete. Egy lenyűgöző ötlet, amit aztán évszázadokra elfelejtettek. Egészen addig, amíg Einstein és Karl Schwarzschild össze nem kapcsolták a geometriát és a gravitációt, és rá nem jöttek, ez nem csak lehetséges, hanem elkerülhetetlen. A Schwarzschild-féle megoldás azt mutatta, hogy egy tömegpont körül a téridő úgy görbül, hogy egy adott sugaron belül, amit ma eseményhorizontnak nevezünk, minden út befelé vezet, míg a fény sem menekülhet. Ez nem egyszerűen egy sűrű csillag, hanem a téridő annyira meredekké válik, hogy minden benne ragad. És ami talán a legmegdöbbentőbb, ezek nem ritka objektumok. A fekete lyukak mindennaposak az univerzumban. A csillagászok már a több ezer ilyen objektum nyomát észlelték, nem közvetlenül, hiszen fényt nem bocsátanak ki, hanem a hatásaikon keresztül. Körülöttük a csillagok furcsán keringenek, az anyag pedig szinte belesik a semmibe, közben olyan energiát bocsátva ki, ami galaxisokat is túlragyoghat. Gondolj csak bele, egy tipikus csillagtömegű fekete lyuk néhány 10 kilométer átmérőjű, de olyan erős gravitációval bír, hogy egy egész csillagnyi tömeg van benne összenyomva ebbe a parányi térbe. És aztán ott vannak a szupermasszív fekete lyukak, amik galaxisok közepén trónolnak, akár milliárd nap tömegével. A tejútrendszer közepén is van egy a Sagittarius A csillag névre hallgató óriás, amely 4 millió naptömegű, és alig férne el a naprendszerünkön belül. Mit mondanak ezek az objektumok a világról? Először is azt, hogy az anyag végső sorsa lehet a teljes összeomlás. Ha semmi nem áll ellen a gravitációnak, sem a fény, sem az anyag nyomása, akkor nincs többé anyag, csak tiszta görbület. Másodszor pedig azt is megtanítják, hogy a téridő nem mindig folyamatosan sima. Van, amikor véget ér. Az eseményhorizont mögötti tartomány, ha egyáltalán beszélhetünk ilyesmiről, kívülről elérhetetlen. Ez nem csak fizikailag izgalmas, hanem filozófiailag is. Létezhet valami, amit senki sosem láthat. De van itt valami még meglepőbb. A fekete lyukak nem csak elnyelnek, hanem kibocsátanak is. Legalábbis kvantumelméleti szempontból. Stephen Hawking mutatta ki, hogy a kvantumfluktuációk miatt a fekete lyukak hőt sugároznak, és ha ezt elég sokáig teszik, el is párologhatnak. Az univerzum legtitokzatosabb objektumai végül elillanhatnak, mint a gőz. És ez még mindig nem minden. A fekete lyukak belső szerkezete, forgása, töltése, sőt az a tény is, hogy nincs hajuk. Vagyis csak 3 tulajdonsággal írhatók le. Tömeg, töltés, perdület, újabb kérdéseket vet fel. Hova tűnik az információ, ami beleesik? Ez az UNESET információparadoxon, ami ma is izgalomban tartja a fizikusokat. Egyesek szerint az információ valahogy kijut a sugárzással, mások szerint soha. A válasz kulcsa talán a kvantumgravitációban rejlik. A fekete lyukak tehát nem csak asztrofizikai kuriózumok, ők a téridő legszélsőségesebb laboratóriumai, ahol a relativitás elmélet és a kvantummechanika párbajozik, ahol a téridő maga elszakad, ahol az idő megáll és az események határai elmosódnak, mintha az univerzum saját végességét mutatná be önmagán. És talán ez a legfontosabb tanulság. A fekete lyuk nem pusztán valami odakint, hanem egy tükör, amiben megláthatjuk a világról alkotott elképzeléseink határait. És ha elég bátrak vagyunk, át is léphetjük ezeket a határokat. Legalább gondolatban. Mi történik az idővel egy hegy tetején és egy műholdban?
Létezik egy láthatatlan jelenség, ami minden másodpercben körülvesz minket, és mégis szinte senki sem érzi. Az idő nem egyformán telik mindenhol. Ez nem filozófiai bölcselkedés, hanem precízen mérhető fizikai tény. A gravitációs tér, vagyis a téridő görbülete lassítja az idő múlását. Ez az úgynevezett gravitációs idődilatáció. És nem csak hogy valós, de ma már nélkülözhetetlen a technológiáink működéséhez. Vegyünk egy egyszerű példát. Állítsunk két teljesen azonos atomórát két különböző magasságba. Az egyiket egy tengerparti városban, a másikat egy hegytetőn. Mit gondolsz, melyik jár gyorsabban? A válasz meglepő, a magasabban lévő óra. És nem, ez nem valamilyen mechanikus hiba vagy hőmérséklet különbség miatt van így. Ez a téridő természetes tulajdonsága. Ahol gyengébb a gravitációs tér, például magasabban, ott gyorsabban múlik az idő. Ez annyira nem elméleti játék, hogy konkrétan figyelembe kell venni a globális helymeghatározó rendszerekben, például a műholdas navigációban. A Föld körül keringő műholdak órái körülbelül napi 38 mikroszekundumot sietnek a földi órákhoz képest. Ez elképesztően apró különbségnek tűnik, de ha nem kompenzálnánk, akkor a navigációs rendszer naponta több kilométeres hibát halmozna fel. Más szóval, Einstein nélkül a telefonod nem tudná, hol vagy. De nem csak a magasság számít. A mozgás is befolyásolja az időt. Ez már a speciális relativitás elméletből következik. Ha egy óra gyorsan mozog egy megfigyelőhöz képest, akkor lassabban jár. Ezt hívják mozgási idődilatációnak. A GPS műholdak esetében tehát két korrekció is kell a magasságbeli különbség miatt, az óra gyorsabb. Egy másik a mozgásuk miatt, az óra lassabb. A kettő együtt adja ki azt a pontos értéket, amit bele kell programozni a rendszerbe. És itt még nem állunk meg. A gravitációs idődilatáció a Földön csak mikroszekundumos különbségeket okoz. De mi történik egy fekete lyuk közelében? Ott a gravitáció annyira erős, hogy az idő szinte teljesen megállhat. Ha van, aki belezuhanna egy fekete lyukba, kívülről nézve úgy tűnne, mintha megfagyna az esemény horizont szélén. Soha nem látjuk, hogy teljesen eltűnne, csak egyre lassul, elmosódik, majd örökre lebeg a határon. Ez a jelenség nem csak sci-fi filmek kedvenc témája, hanem a valóság. A híres Interstellar című film például pontosan erre a hatásra épít egy kulcsjelenetet. Egy fekete lyuk közelében töltött pár óra alatt éveket öregednek az űrhajón kívül maradt társak. És a legjobb? Ez nem túlzás, ez a fizika. Ha van elég pontos órád, és elég bátor vagy ahhoz, hogy közel menj egy fekete lyukhoz, akkor valóban lelassulhatsz az univerzumhoz képest. Ez a felismerés pedig új fényben mutatja meg azt is, amit az időről gondoltunk. Mert ha az idő múlása nem egyforma, akkor nincs olyan, hogy univerzális most. Nem lehet egyszerre beszélni arról, hogy mi történik most a nap felszínén, a Szaturnuszon és egy galaxisban 2 millió fényévre. A most mindig viszonyított, az idő relatív. És ez nem csak technikai részlet, hanem filozófiai forradalom. Az emberiség évszázadokon át hitt abban, hogy az idő egy abszolút folyam. Einstein bebizonyította, nem az. Végső soron a gravitációs idődilatáció nem más, mint annak bizonyítéka, hogy az idő a téridő alakjához kötött. Ahol a téridő jobban meghajlik, ott az idő lassabban csorog. Ahol kevésbé, ott gyorsabban. Az univerzum órái nem szinkronizáltak, és ez rendjén van így, mert a világ nem egy mechanikus óramű, hanem egy hajlékony, élő szövet, aminek minden pontján más a ritmus. Ezért aztán legközelebb, amikor azt mondod valakinek, hogy nincs időm, jusson eszedbe, hogy a hegytetőn talán több lenne, legalább pár mikroszekundummal, de néha az is számít. Léteznek-e mégis abszolút dolgok az univerzumban? A fizika mindig is hajlamos volt arra, hogy keresse a biztos pontokat. Valamit, ami mozdulatlan. Egy háttéret, amihez mindent viszonyíthatunk.
Az ókori görögök számára ez a nyugalomban lévő éter volt. Newton számára a abszolút tér és abszolút idő. Egy örökkévaló, változatlan keret, amelyben a világ működik. És aztán jött Einstein, és egy laza mozdulattal kidobta ezt az egész alapot az ablakon. De tényleg minden relatív lett. Vajon teljesen el kell engednünk azt a vágyunkat, hogy legyen valami univerzális, valami abszolút? Einstein válasza kettős, mert miközben azt mondta, a tér és idő nem abszolút, valami más helyette lett abszolút. És ez nem kevesebb, mint a természettörvények maga. Nézzük meg közelebbről, mit is jelent ez. A speciális relativitás elmélet egyik legradikálisabb állítása az volt, hogy nincs abszolút nyugalom. Nincs olyan megfigyelő, aki azt mondhatja, én vagyok az, aki nem mozog. Minden mozgás csak viszonyítás kérdése. Aki áll, az egy másik rendszerből nézve mozog. Aki mozog, az magát látja állónak. De van egy dolog, ami mindenkinek ugyanaz, a fénysebesség. Ez az új abszolútum, egy végső határ, egy szent szám, és éppen emiatt kellett átírni mindent, amit az időről és a térről gondoltunk. Az általános relativitás elmélet ezt a radikalizmust még magasabb szintre emelte. Einstein felfedezte, hogy nem csak a mozgás, hanem a gravitáció is viszonylagos. Hogy az egyenes vonalú szabadesés, amit Newton erőhatásként írt le, valójában nem is gyorsulás. Ha például valaki egy űrhajóban lebeg a világűrben, és semmi nem húzza, az éppen olyan természetes állapotban van, mint az, aki szabadesésben zuhan egy bolygó felé. Csak hogy a világ nem sík, görbül, és ez a görbület nem valamiféle abszolút térben történik. Maga a téridő hajlik meg. Ami tehát elveszett, az a metrikus, merev világ, ahol mindennek fix helye és ideje volt. Ami viszont megmaradt, sőt előtérbe került, az az invariancia. Az a fizikai tartalom, ami minden megfigyelő számára azonos. Például az események közötti időszerűség nem abszolút, de az események közötti kauzalitás, az ok és okozat sorrendje sérthetetlen. Nem lehet megelőzni a saját hatásodat. Ez abszolút. Nem lehet megfordítani a téridő irányát úgy, hogy az okból következzen az okozat, az időnek ez a fajtája nem tárgyalható. De Einstein még ennél is messzebbre ment. Szerinte maga a koordinátarendszer, amit a világ leírásához használunk, nem fizikai valóság. Ez csak egy matematikai segédeszköz. Az igazi fizika ott kezdődik, ahol már nem a koordinátákról beszélünk, hanem a mérhető mennyiségekről, a geodetikus pályákról, a görbületről, az idődilatációról, a fizikai térről, nem a rajzolt hálóról. Vagy ahogy ő maga írta, a tér és idő elveszítik a fizikai valóságuk utolsó nyomát is. Ez a mondat sokakat megdöbbentett. Mit értett ez alatt? Azt, hogy nem létezik univerzális tér, sem univerzális idő. Minden rendszernek saját ideje van, saját távolságai. De attól még a valóság nem káosz, hanem pontosan ezért lehet benne felfedezni az univerzális törvényeket. Mert ami nem változik meg akkor sem, ha minden más viszonylagos, az lesz az igazi fizika. Az Einstein-féle relativitás nem a bizonytalanságot vezette be, hanem a mélyebb törvényszerűséget. És éppen ezért furcsa módon a relativitás elmélet világában több az abszolútum, mint korábban. Csak nem ott, ahol korábban kerestük. Nem a koordinátákban, hanem a geometriai invariánsokban. Nem az idő múlásában, hanem az időt meghatározó törvényekben. Nem a fix pontokban, hanem az összefüggésekben. Ez a szemléletmód talán elsőre ijesztő, de ha mélyebben belegondolunk, végtelenül felszabadító. Mert megtanít bennünket arra, hogy a világ nem dobozokból és vonalzóból áll, hanem egy élő szövetből, amelynek belső logikája, harmóniája van. Egy logika, amit akkor is megérthetünk, ha elengedjük a régi kapaszkodókat. És az igazi abszolútumok ott vannak, a szépségben, az egyenletek eleganciájában
és abban a varázslatos tényben, hogy bármennyire is görbül a téridő, a világegyetem mégis értelmes és követhető, ha figyelünk rá. Milyen mértékben értették félre még a nagyok is az elméletet? Tévedhet-e Einstein? Persze, hogy tévedhet, és tévedett is, nem is egyszer. Sőt, épp azt teszi igazán emberivé és zseniálissá, hogy még a saját elméletének legmélyebb következményeit is nehezen fogadta el. Az általános relativitás elmélet nem csak a világot formálta át, hanem magát Einsteint is, és vele együtt a tudományos közösséget, amely egy évszázadon át küszködött, hogy utolérje azokat az eszméket, amelyek sokáig túl voltak a képzelet határain. Vegyük például a fekete lyukakat. Bár a Schwarzschild megoldás már 1916-ban leírta egy ilyen objektum létezésének matematikai lehetőségét, maga Einstein évekig tagadta, hogy ezek valóban előfordulhatnak. Azt gondolta, a természet nem enged meg ilyen extrémitásokat. Képtelenségnek tartotta, hogy a téridő annyira beszakadhat, hogy semmi, még a fény sem juthat ki belőle. Pedig a saját egyenletei ezt mondták. A gravitációs hullámokkal sem járt jobban. Évtizedekig úgy vélte, hogy ezek csak koordináta artefaktumok, matematikai illúziók, nem valódi fizikai hullámzások. Ma pedig már tudjuk, ezek a hullámok ténylegesen léteznek, és nem csak hogy kimérhetők, de Nobel-díjat is hoztak azoknak, akik végül 2015-ben először megfigyelték őket. Einstein azt hitte, hogy nincs globális kozmikus tágulás, közben az egész univerzum lélegzik. Hitt benne, hogy az egyenleteinek nincs értelmes megoldása anyag nélkül, közben már ott voltak a vákuum megoldások, csak itt még nem értettük őket. Nem csak Einstein botlott meg saját zsenialitásában, az utána következő nemzedékek sem álltak jobban. A fizikusok még évtizedekig úgy tanították az általános relativitást, mint egy különleges esetekre való elméletet, nem mint a valóság mély szerkezetét leíró univerzális törvényt. A fekete lyukak sokáig csupán matematikai különlegességeknek számítottak, nem valódi objektumoknak. A gravitációs hullámokat évtizedekig csak a képletek melléktermékének tekintették. A téridő kvantumos szerkezetét, amit maga Rovelli is kiemel, még ma is sokan puszta spekulációnak tartják. És még súlyosabb, hosszú időn át a fizikusok egy része úgy írta a szakcikkeket, mintha a világ még mindig Newton álmai szerint működne. Feltételezték, hogy van univerzális idő, hogy létezik globális szimmetria, hogy a koordináták fizikai jelentéssel bírnak, mintha az általános relativitás csak egy korrekció lenne a klasszikus fizikára, nem pedig egy új világszemlélet, pedig az. És ha nem vesszük komolyan a szemléletváltást, akkor a legprecízebb számításaink is félrecsúszhatnak. Olyan, mintha egy térképen pontosan meghatároznánk a hegyek helyét, csak épp elfelejtenénk, hogy a Föld gömbölyű. Vegyük például a koordináta távolságot. Még a 60-as években is publikáltak olyan tanulmányokat, amelyek az Earth-Moon Distance-et egyszerűen az egyenletekből vett R-koordinátaként adták meg, figyelmen kívül hagyva, hogy a valódi fizikai távolság ennél sokkal bonyolultabb, mert a tér maga is görbül. Ez olyan, mintha vonalzóval akarnánk mérni egy hajlított fémlemezen. A hiba nem a számolásban van, hanem a szemléletben. És persze ott van a legismertebb példa, az első műholdas helymeghatározó rendszereket eredetileg úgy tervezték, hogy ha mégse számít annyira az idődilatáció. Volt egy tartalék opció, amit akkor aktiválhattak volna, ha kiderül, hogy Einsteinnek mégis igaza van. Kiderült. Annyira igaza volt, hogy az egész rendszer nem működne a relativitás elmélet figyelembevétele nélkül. Ezek a tévedések, bizonytalanságok és visszafogottságok azonban nem kudarcok, épp ellenkezőleg. Ezek a tudomány működésének legszebb példái. Mert a tudomány nem arról szól, hogy mindig igazunk van, hanem arról, hogy megtanulunk jól kételkedni.
és ha kell, elengedjük a saját hiedelmeinket is, még akkor is, ha azokat maga Einstein alkotta. Az általános relativitás elmélet tehát nem csak fizikai áttörés, hanem intellektuális kaland. Egy utazás a gondolkodás határáig és azon túl, és mint minden nagy utazásnál, itt is előfordul, hogy még a térkép készítője is eltéved. De ettől lesz igazán emberi a tudomány, és ettől lesz még lenyűgözőbb maga az elmélet. Miért nem tanítja még mindig így az egyetemeken a fizika? Adott egy fizikai elmélet, amely 100 éve minden teszten átmegy. Pontosabb, mint bármi, amit előtte ismertünk. Olyan dolgokat jósol meg, mint az idő lassulása, a fény elhajlása, fekete lyukak létezése, gravitációs hullámok, és mindezek valóban léteznek. A kérdés tehát jogos. Miért van az, hogy az általános relativitás elmélet még mindig gyakran csak speciális mellékágnak számít a fizika oktatásában? Miért van az, hogy a hallgatók zöme egyetemi diplomát szerezhet úgy, hogy nem is találkozik a téridő dinamikus fogalmával? A válasz röviden, mert amit Einstein mondott, az nem csak egy új képlet volt, hanem egy új világkép, és a világképek lassan változnak. Képzeld el, hogy évszázadokig azt tanították, hogy a Föld áll, a nap körülötte kering, az égbolt kristálygömbökön mozog. Aztán jött Kopernikusz, és bár az új modell logikusabb volt, és később pontosabb is, az emberek még sokáig inkább toldozgatták a régi rendszert, csak hogy ne kelljen átformálni az egész világról alkotott képüket. Ugyanez történt Einstein után is. Newton rendszere kényelmes, matematikailag is barátságos, és ami még fontosabb, intuitív. Azt mondja, hogy van egy abszolút tér, egy abszolút idő, és a dolgok ezekben mozognak. És ez jól illeszkedik az iskolai szemlélethez, a hétköznapi gondolkodáshoz. Ezzel szemben Einstein képe sokkal radikálisabb. Azt mondja, a tér és az idő nem háttér, hanem szereplők. Nem vannak, hanem változnak. És nem létezik egyidejűség, legalábbis nem univerzális értelemben. Ez a nézet viszont szembe megy a megszokott logikával. És emiatt, bármilyen furcsa, a fizikusok egy része sem dolgozta még fel igazán. A tudományos publikációk zöme ma is úgy írja le a világot, mintha lenne egy külső idő, egy abszolút koordinátarendszer, egy nyugvó háttér, amelyben a dolgok történnek. Pedig az általános relativitás épp azt mutatta meg, hogy ilyen háttér nincs. És mégis, mintha az elmélet csak egy korrekció lenne, nem pedig maga az új alap. És persze ott van az is, hogy az általános relativitás matematikája nehéz. Nem pusztán bonyolult, hanem másfajta. A klasszikus mechanika differenciál egyenletei jól ismertek, intuitívek, de a görbült téridő matematikája, a Riemann geometria, a tenzoranalízis nem része az alapfizika eszköztárának. Aki ezt tanítja, annak új nyelvet kell tanítania, és sokan inkább megmaradnak az egyszerűbb úton. Nem azért, mert lusták, hanem mert az oktatás konzervatív rendszer, olyan, amely mindig a biztosra megy. De van itt egy mélyebb réteg is. Az általános relativitás elmélet nem csak új törvényeket hozott, hanem új szemléletmódot. Megkérdőjelezi, hogy valami csak úgy van. Helyette azt mondja, minden viszony kérdése, a mérés módja, a megfigyelő helyzete, a téridő állapota. És ez a viszonylagosság, bármennyire is tudományos, egyesek számára kényelmetlen. Az ember szeret biztos kapaszkodókat, és ha a tér, az idő, sőt meg a valóság is dinamikus, akkor miben lehet bízni? Talán épp ezért van az, hogy Einstein elméletét még mindig úgy tanítják sok helyen, mint valami emelt szintű különóra. Nem pedig mint a világ valódi működésének alapját. Mintha csak az asztrofizikusok játékszere lenne, nem pedig a valóság leírása. Pedig ma már a műholdas navigáció, a gravitációs hullámdetektorok, a kvantumtechnológia, sőt a mesterséges intelligencia is olyan rendszerekre épülnek,
ahol a téridő nem fix. És mégis az egyetemi alapfizika könyvek zöme még mindig ott kezdi, hogy adott egy részecske, egy tér és egy erő. Holott Einstein óta tudjuk, ez nem így működik. A részecske nem a térben mozog, a tér maga is mozog a részecske hatására. És az erő nincs is erő, csak geodetikus pályák a görbült téridőben. De van remény. Egyre több egyetem tanítja a relativitás elméletet, már az alapszakon. Egyre több diák kérdez vissza. Miért tanuljuk még mindig Newton térfelfogását, ha már Einstein is megcáfolta? És egyre több kutató vállalja, hogy nem csak számolni tanítja meg a diákokat, hanem gondolkodni is. Mert Einstein nem csak egyenleteket adott nekünk, hanem egy újfajta látásmódot, egy új térképet a valósághoz. És ha ez a térkép lassan is terjed, végül mégis győz. Mert a fizika minden konzervativizmusa ellenére mindig a valóság oldalán áll. És ha a valóság hajlik, akkor a tudomány is követi, előbb vagy utóbb. Mi következik mindebből a kvantumgravitáció szempontjából? Ha egyszer elfogadjuk, hogy a tér és az idő nem színpad, hanem maga is színész a kozmikus darabban, akkor felmerül egy még nagyobb kérdés. Mi történik a téridővel, ha elérjük az anyag legkisebb méretskáláját? Ott, ahol a kvantumfizika uralkodik. Ott, ahol semmi sem biztos, minden lebeg, és a valóság maga is szuperpozícióban él. Ott a téridő is kvantumobjektummá válik. Ez az, amit kvantumgravitációnak nevezünk. És ez az, ami jelenleg a fizika egyik legizgalmasabb határterülete, hiszen ha a téridő maga is dinamikus, akkor logikusan következik, hogy a kvantumelmélet törvényei rá is érvényesek. De hogy néz ki egy kvantárt téridő? Létezik-e legkisebb hosszúság, legkisebb időpillanat? Vajon létezik valami, amit már semmire sem lehet továbbosztani? Carlo Rovelli válasza: igen. És ennek neve a hurokgravitáció. A koncepció lényege, hogy a téridő nem folyamatos szövet, mint ahogy sokáig hittük, hanem kvantált csomókból áll. Apró hurkokból, amelyek egymással hálószerű struktúrát alkotnak, mint egy kozmikus fonal, ahol a tér és az idő nem csak elmélet, hanem valóságos fizikai hálózat. És ez a hálózat ugrál, rezeg, és csak bizonyos lépcsőkben képes változni. Ahogy az energia is csak meghatározott szinteken létezhet az atomokban, úgy a tér is csak meghatározott darabkákban létezhet. Ez forradalmi elképzelés. Azt jelenti, hogy a tér pixeles. Nem lehet végtelenül kis pontokra osztani. És ezzel elkerülhetők a régi elméletek végtelenjei is, például azok a matematikai szingularitások, amik a fekete lyukak közepén vagy az ősrobbanásnál jelentkeztek. Ha van legkisebb térmérték, akkor nincs végtelen sűrűség, csak maximális görbület, és ez fizikailag sokkal kielégítőbb válasz. De van itt egy másik következmény is. Ha a téridő maga is kvantumjelenség, akkor nem beszélhetünk többé egyidejű eseményekről, mert a téridő állapota is szuperpozícióban lehet. Másképp fogalmazva, lehet olyan állapot, ahol az események sorrendje nem definiálható. Ez elsőre abszurdnak tűnhet, de a kvantumvilágban nem ritka. Van kísérlet, ahol az okozat megelőzi az okot, vagy legalábbis a sorrend kérdésessé válik. És ha ez igaz, akkor a téridő maga is ilyen sztochasztikus módon viselkedik. Nem egy fix koordinátarács, hanem egy lebegő valóság, ami csak akkor kristályosodik ki, amikor megfigyeljük. És mit jelent ez a gravitáció szempontjából? Nos, Einstein elméletében a gravitáció nem más, mint a téridő görbülete. Ha viszont a téridő kvantált, akkor a gravitáció is kvantált. Azaz létezhet olyan részecske, ami a gravitációt közvetíti. Ezt nevezzük gravitonnak. Ez egy elméleti részecske, soha senki nem látta. De ha létezik, akkor a gravitáció is ugyanúgy részecske csere révén hat, mint az elektromágneses vagy az erős kölcsönhatás.
És ezt összehozhatja a kvantumfizikát az általános relativitással. Végre egyesíthetnénk a két legnagyobb elméletünket. Persze nem csak Rovelli próbálkozott. A Hurrell-elmélet is hasonló célra törekszik, más eszközökkel. De a Hurrell-gravitáció azért különleges, mert nem a téridőt próbálja beleerőltetni egy kvantumelméletbe, hanem magát a téridőt teszi kvantumossá. Mintha a valóság anyaga eleve kvantált lenne. És ezt nem feltételezi, hanem levezeti a relativitás elmélet logikájából. A nagy kérdés persze az, hogy hogyan tesztelhetjük mindezt. Hogyan mérünk meg valamit, ami kisebb, mint bármilyen mikroszkóp? A válasz közvetett módon. A gravitációs hullámok, a fekete lyukak kvantumfluktuációi, vagy akár az ősrobbanás utáni háttérsugárzás nyomai utalhatnak arra, hogy a téridő valóban szemcsés. És ha egyszer ezt igazolni tudjuk, akkor véget ér a 100 éve tartó keresés. Megtaláltuk az univerzum legmélyebb építőköveit, és talán ekkor jövünk majd rá, hogy Einstein nem csak új egyenleteket adott nekünk, hanem új kulcsot a világ titkos ajtajához, egy ajtóhoz, amely mögött nem csak tér és idő van, hanem valami még mélyebb, még absztraktabb, még gyönyörűbb. Egy kvantált valóság, amely ugyanannyira fizika, mint filozófia, és amelyhez a belépőt egy mosolygó olasz fizikus már rég megírta, Hurrell-gravitációnak hívják. Hogyan változtatja meg a világképünket, ha komolyan vesszük Einstein üzenetét? Ha tényleg végig gondoljuk, amit Einstein mondott, az nem pusztán egy új egyenlet a tankönyvben, hanem egy teljes világkép átalakítás. Olyan, mintha valaki lehúzná a függönyt a színpadról, és kiderülne, a színpad nincs is. Csak a színészek vannak, és ők alakítják a színpadot, miközben játszanak rajta. Őrület, ugye? De mégis pontosan ezt mondta Einstein. A téridő nem háttér, hanem dinamika. És ez a felismerés nem csupán a fizikusok kedvenc intellektuális játéka, hanem valami, ami végső soron az emberi létre is visszahat. Nézzünk szembe a ténnyel. A klasszikus világkép, amelyben egy abszolút idő ketyeg a kozmoszban, és az anyag objektív pontszerű részecskékből áll, egyszerűen hamisnak bizonyult. És nem csak pontatlan, hanem mélyen félrevezető is. Mert elhitette velünk, hogy a világegyetem egy valami, amin mi csak keresztül utazunk. De Einstein és a kvantumgravitációs szemlélet azt sugallja, mi részei vagyunk a világegyetem szövetének. Nem csak benne élünk, hanem benne vagyunk. A gondolataink, a mozgásaink, az anyag, amit érzünk, mind ugyanabból a téridőből van szőve, amelyet Einstein tanulmányozott. És miért fontos ez? Azért, mert a világképünk határozza meg azt is, hogyan élünk benne. Ha a valóság rugalmas, dinamikus és összefüggő, akkor a kapcsolataink is ilyenek. A téridő nem osztható külön énre és tere. Minden mindennel összefügg, nem csak fizikailag, hanem filozófiailag is. Ez nem üves spiritualitás, hanem a fizika legmélyebb állítása, hogy nincs abszolút, csak relációk, kapcsolatok, görbületek, kölcsönhatások. És akkor mit kezdjünk az idővel? Hiszen az is elveszti klasszikus jelentését. A kvantumgravitációban az idő nem egy különálló tengely, amely mentén történnek az események, hanem maga az események viszonya. Az idő abból születik, hogy a dolgok változnak egymáshoz képest. A világ nem időben zajlik, hanem a változás teremti meg az időt. Vagyis az idő nem oka a történésnek, hanem következménye. És ha ezt el tudjuk fogadni, akkor az életünket is máshogy látjuk majd. Megértjük, hogy nem kell egy abszolút mérce szerint élnünk, hogy nincs univerzális óra, amihez igazodnunk kell. Csak a saját görbületeink vannak, és azok az utak, amelyeket mi választunk. Mert ha a téridő sem egyetemes, hanem lokális és görbülő, akkor miért lenne az élet egyetlen helyes formája? Einstein szerint a világot a szabadság jellemzi. Nem a törvények miatt, hanem azok ellenére.
A természet törvényei nem kényszerzubbonyok, hanem lehetőségek. A téridő nem börtön, hanem tánctér. És mi emberek a saját mozdulatainkkal alakítjuk ki a táncot. Nem kívülállók vagyunk, hanem résztvevők. Ezért hát, amikor legközelebb felnézünk az égre, ne csak csillagokat lássunk. Lássuk a téridő hullámait, lássuk a kozmosz görbületeit. És tudjuk, ezek a görbületek nem csak bolygókat térítenek el, hanem gondolatokat is. Ez volt Einstein igazi forradalma, hogy nem azt mondta meg, mit gondoljunk, hanem azt, hogy hogyan gondolkodjunk. Szabadon, kapcsolatban, összhangban az univerzummal. És ha egyszer igazán megértjük ezt, akkor talán már nem is kérdés, hogy a relativitás elmélet miért a legszebb az összes fizikai elmélet közül. Mert nem csak a világot írja le, hanem azt is, ahogyan benne élünk. És ha van valami, ami ennél mélyebb, annál már csak egy dolog lehet szebb. Megérteni, hogy mi magunk is a világegyetem görbületei vagyunk. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben az utazásban, Einstein nyomában, a téridő hajlatait követve. Ha elgondolkodtál, ha új szemmel néztél rá a világra, akkor már megérte elkészíteni ezt a podcastot. Mert végső soron erről szól a tudomány, nem csak válaszikat keresünk, hanem jobb kérdéseket tanulunk meg feltenni. Kíváncsi vagyok a te gondolataidra is. Írd meg kommentben, hogyan hatott rád ez a szemlélet. Vagy hogy szerinted tényleg a legszebb elmélete az általános relativitás elmélet. Beszélgessünk róla, mert a gondolataink csak úgy tudnak fejlődni, ha megosztjuk őket. Ha szeretnél még mélyebben elmerülni ezekben a kérdésekben, csatlakozz a csatorna támogatói közösségéhez is. Ott exkluzív tartalmak, szavazások és kulisszák mögötti anyagok várnak, meg persze egy lelkes közösség, akik épp úgy szeretik a tudományt, mint te. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy mindig időben értesülj az új részekről. És ha van kedved, nézz körül a korábbi videók között is, talán épp a következő kattintásod fog új világokat megnyitni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.